Na sziasztok gyerekek, ez itt egy Pixel Gun 3D-s videó lesz. Nagyon tetszik, nagyon sokatnak tetszett, olvastam a véleményeket róla, és nagyon tetszett mindenkinek, úgyhogy mondom, kipróbálom. Hát így néz ki, már vannak fegyvereim. Szerintem nagyon jó Minecraft-ból kivett játék. A frissítéseket nagyon szeretem, mert nagyon sok változik benne. Kedvenc pályám ez, mert ebben nagyon sokat kinyírok. Hát ez ki van gyűjtve már, és lehet velem menni. Hát így néz ki körülbelül, mindjárt be fog indulni. És vannak nagyon jó fegyverek, és látjátok a főzém, Game Kevin. Nem valami jó skin, de akkor is azt pont most átról le tudnám lőni, csak most nem vagyok ott. Én akkor még beindul, veszem még egy bombát. Úgy ilyenkor ez a kedvenc fegyverem. Hát ez olyan dinamit. Egy hallgatóra van az emberke. Ó, és lelőttem én is. Valaki a hátamtól meglőtt. Éreztem, hogy meglőtt. Ó, milyen headshot boom lett volna. Match finisher. Mi győztünk? Nem. Ó, battle. Gyere harcra. Gyere ide, teló. Húzottam egy bombát. Nem jó, nem jó, támasztom egyben. Nem ez észre. Kocki. Gyere már ide. Kilövöldöd itt engem. Anyátokat azt lövétek. Úgy. Kis mindegy, gyere már ide. Gyere meg, de fel akarok kólítani. Fejbe kólítottam. Hagytam ott. De jól céloztam. Magyarádat. Szívén. Szös. Pont egy bombába mentem be. Ó, de szép headshot lett volna. Töltés. Reincarnare. Ó, basz. Ó. De szép volt. Még lökött meg. Megcsűsíned.
5 XP-t kaptunk, hát ez nagy haladás. Lássuk, mennyit kapunk. 10, sok haladás volt. De szép gól lett volna. És pont 5 kaptál. Basszus. Nagyon. Jön itt. Fegyverszünet. Nagyon headshot. Ott elkapott a hülye. Rá volt nekem jönnie. Hogy jön ott lőjed. Egy feszt. És milyen most? Pogyára lőttem. Pak. Puk. Add meg ezt az égbe. Hol vagy, gyere. Most legyenek meg. Csak mi ketten vagyunk, vagy? Mi a túló? Szerintem hazug. Ezt bírom. Itt erre lőj meg, te hülye. Victory. Kivettem az első. 10 XP. Tati. Első lettem. Na, gyerekek, szerintem ez a videó ennyi lett volna. Majd lesz következő videóm Roy VB-vel és a pisztácia.